szabad ország. Na, hova mentek? Nem. Oda fel a hegyre, ámen. A magas Tátrába feljöttünk, Attila, fiam. De csodálatos a világ. Szép. Így, megyünk tovább. Feljöttem. Itt vagyok fönn, nem is tudom hol vagyok, de valamilyen csúcs felé megint mondta a fiam, gyönyörű a hely, jönnek a turisták, zúg a víz, szabad ország, szabad világ, éljen Magyarország! Megyen a hegyen a turista, és meggörnyedve cipeli a combóját. A szíved dobog és szúr is ma, mert nagy lusta a turista, ki lépésenként felsóhajt az áldóját. Hegynek föl és völgyben le, nincs értelme semmi, üljünk tán a földre le, kezdjünk végre enni. Pihen a hegyen a turista, és bánatában megeszi a combóját. Bakkancsom régen új, bár a fabotomon egymást érik a jelvények. Az von jó, ha a nyári vasárnapokon ágyhoz jönne a Gellért hegy. Nyápic hős az a sokkoz a turista, aki hármat gondol, ha egyet lép. Valljuk be most, hát joggal dalolják ezt a versikét. A tengerszem. Oda kellett, el kell menjek. Most vagyok a gerincen. Fiammal, Krisztivel, aztán én nagyon elfáradtam. Ki van rakva emberekkel az út? Na, menjünk mi is. Köszönöm, uram, hogy az erőt, hogy feljöttem. De tengerszem, gerincen vagyok, mindjárt felmegyek a csúcsra. Csak itt körbe fényképezem a dolgokat. Aztán újra gyűjtök erőt, és felmegyek. Itt vannak a fiaim. Ámen!
adtál erőt, köszönöm, Napisten, megérkeztem a tengerszembe, itt van mindenki. Ó, Napisten, is hol vagy? Ó, ott van a nagy hely, egy csúcshely. Na, megyek le. Ez 2500 valamennyi négyméter magasan, 6-4 órán gyalogoltunk. Nehogy lehess! Gyere!